100 év múlva az emberiség már elköltözött innen. A Föld megtisztítását egy szorgos kis robotra bízva. Ő Wall-E. Ám az évek során kissé megváltozott. Egyéniség lett, kíváncsi természet. És egy icipicit magányos. De most mindez megváltozik. A Hihetetlen Család a Verdák és a Nemo nyomában alkotóitól kapjátok el! a Disney és a Pixar bemutatja. Önmegsemmisítés aktiválva. Köszönjük, hogy velünk utazott. Kalandozz! Egy kis púder, tökéletes. Ne csak robotolj! Állj! Hamarosan a mozikban.